Üdvözlöm a nézőket, Szabó Tünde vagyok, az Átlátszó Erdély újságírója. Idén a BERT Alapítvány ösztöndíjasaként a biodiverzitás, a klímaváltozás és a közpénz összefüggéseit kutatom. Mai beszélgetőtársam Kun Tamás, biológus, a Kolozsvári Botanikus Kert kutatója, aki növényökológiával foglalkozik. Romániának az a híre az EU-ban, hogy itt nagyobb a fajgazdagság, magasabb a biodiverzitás. Ezt meg tudod erősíteni, és ha igen, akkor szerinted ez miért van így? Egyrészt Románia szerencsés. Olyan szempontból, hogy több biogeográfiai zóna és ugye több klímahatás találkozik az ország területén. Ugye a Fekete-tenger partján van a Pontuszi régió, Havasalföldön inkább sztyepp, meg Dobrudzsában inkább sztyepp klíma jellemző. Az ország nyugati részén, Magyarország fele bejön a Pannon régió a saját fajkészletével, a Kárpátok mentén ugye 1000 méter felett az alpin biogeográfiai régió található, és az ország legnagyobb területét ugye a kontinentális biogeográfiai régió fedi. Tehát 5 biogeográfiai régiónak a fajkészlete keveredik. Másik tényező, ami ezt befolyásolja, az a tájnak az extenzív használata hosszú távon. Tehát Nyugat-Európában sokkal hamarabb intenzifikálódott a mezőgazdaság. Ez azt jelenti, hogy a nagytáblás mezőgazdaság hamarabb bejött, több vegyszert használtak, rovarírtószert, több műtrágyát, hamarabb letakarították az erdőket, tehát Nyugat-Európa mindenféle szempontból mindig is egy fejlettebb zóna volt, mint Kelet-Európa. A fejlett rendszerekben nem igazán marad hely káosznak. A természet viszont a káoszt szereti, úgymond, tehát nem szereti annyira a rendet. Romániában például, bár nagyon-nagyon megfogyatkozott, még mindig történik a transhumanca jelensége. Tehát ez azt jelenti, hogy a juhokat ugye több 100 kilométerre költöztetik, bár ez most már kihaló félbe van. Vagy Romániában, ez talán jobb példa, még mindig kaszálnak kézzel. Na most, ha megnézzük a Kalotaszeget, igen, ezek itt géppel voltak lekaszálva, de azért előfordul még a kézi kaszálás. Minél nyugatabbra megyünk, annál kevésbé jellemző, ugye ez egy fizikai munka. Ez nehéz. Most a kézi kaszálás valamivel jobb, mint a gépi kaszálás. Az állatok könnyebben elmenekülnek például, hogyha kézzel, mert ugye lassabban történik a folyamat. De nyilván én nem azt akarom mondani, hogy a gépi kaszálás az nem jó. A gépi kaszálás is ugyanolyan nagyon hasonlóan fent tudja tartani magasan egy kaszáló biodiverzitását. Két jelentős geopolitikai esemény volt, ami nagyon rányomta a bélyegét Románia természetére, biodiverzitásra. Az első az nyilván a kommunista rendszer bukása volt. És ekkor a mezőgazdaság elkezdett összeomlani, és ez nem most ne feltétlenül csak a nagy parcellás mezőgazdaságra gondoljunk, hanem a legeltetése, kaszálásra is. Tehát elkezdett fogyatkozni például a legelő állatoknak a száma. Kevesebb juh, kevesebb tehén mozgott a tájban. És ez a 90-es években ez a trend ez megmaradt, úgy egészen a 2000-es évek elejéig, ugye az EU csatlakozás elejéig. Ez egy olyan periódus volt, amire inkább a felhagyás volt jellemző, tehát számos gyepet, mivel nem volt már elég állat a tájban, ami legeljen, nem írtották már a cserjéket, számos gyep becserjésedett. Nagyon sok botanikus negatívan értelmezi ezt a folyamatot, amit most leírtam, ami a 90-es évekre jellemző volt. Majd az EU csatlakozás körül, talán egy picit előtte elkezdődtek a mezőgazdasági támogatások folyni az EU irányából, a román kormány irányából, stb. Tehát újra megérte állatokat tartani. Juhokat, teheneket, kecskéket, és újra elkezdett nőni az állatállomány. De az megmaradt a szabadon legeltetés? Hát persze, hogy megmaradt. A helyzet viszont az, hogy táj használatának az intenzitása nagyon kontrasztos lett, nagyon heterogén. Tehát a nyájak már kisebb területeken mozogtak, inkább az akolok körül. Nagyon gyorsan megnőtt a juhoknak főleg a száma, újra megjelent a túllegeltetésnek a jelensége. Tehát persze, hogy a kommunizmusban is túl voltak legelve a gyepek, de ahogy mondtam, a 90-es években ez a trend megváltozott. És akkor utána újra elkezdődött ez az intenzifikáció a mezőgazdasági támogatásoknak köszönhetően. Az alföldekre gondolok most általában, nagyon-nagyon durván intenzifikálódott a jelenség, és ezzel párhuzamosan egyre több gyepet szántottak be.
Tehát ez azt mondta maga után, hogy talán egy kis mértékben ez úgy Erdélyre is igaz, hogy ugye egy csomó gyep becserjésedett, de a cserjéket nem takarították le. Utána egy csomó gyepet beszántottak, és a nyájak egyre kisebb és kisebb területekre szorultak vissza. És az alföldi régióban főleg a juhok általi legeltetés tényleg katasztrofális helyzeteket hozott létre a biodiverzitás szempontjából. És persze megjelentek mindenféle más problémák, például a pásztorkutyáknak a problémája. Ennek is kapcsolata van a biodiverzitáshoz, mert hogy igenis ezek az állatok kárt tudnak tenni a vadállományban, és kárt is tesznek a vadállományban, mert hogy nem etetik őket megfelelően, nem ügyelnek rá, nem fegyelmezik őket, elkoborolnak nagyon gyakran a nyájtól, megtámadnak állatokat és embereket is. Tehát sajnos oda jutottunk, hogy manapság csak úgy kimenni, sétálni egyet a természetben Romániában életveszélyes lehet. És ez egy olyan probléma, ami teljesen kicsúszott a hatóságok ellenőrzése alól. Teljesen indokolatlannak tartom, hogy az alföldi régióban, ahol se medve, se farkas nincsen, 10-15 1 méter magas juhászkutyával őrizzék a nyájat. Tehát ez teljesen indokolatlan. Amúgy se azok a kutyák terelik a nyájat, hanem a nyájat a kisebb méretű kutyák terelik. És miért fontos, hogy magas legyen a biodiverzitás? Tehát van egy olyan egy relatív új koncepció, hogy ökológiai szolgáltatás. Ez azt jelenti, hogy mi direkt vagy indirekt módon hasznot tudunk húzni, anyagi hasznot tudunk húzni abból, hogyha magas a biodiverzitás, például turisztikai szempontból. Turisták szívesebben jönnek egy olyan tájba, ami úgy jól néz ki, sok a virágos növény a gyepben. Vagy pollinátor szolgáltatások. Ugye egy fajgazdag gyep, az ugye egy csomó rovart fenntart, többek között a pollinátorokat is. Ezeket a pollinátorokat az ember indirekt módon hasznosítja, ugye mézet lehet általuk termelni, akkor olyan növényekre gondolunk, mint a repce, meg más virágos növények, napraforgó. Szerepe lehet annak, hogy a tájban ugye jelen vannak a pollinátorok. Egy másik ökológiai szolgáltatás az ugye a talajnak a minősége, egy biodiverz gyepben, egy biodiverz élőhelyen, többnyire tápanyagdús, egészséges talajokkal találkozunk. Vízháztartásban is elég nagy szerepe van, tehát egy természetesebb közösség jobban visszatartja a vizet, ezáltal a talajok is kevésbé száradnak ki. Egy ökoszisztéma az olyan, mint egy szivacs. Oké? Tehát ha van vegetáció, annak a vegetációnak van egy gyökérzete, és van egy talaj. És az a talaj önmagában jobban visszaképes tartani a vizet, mint egy szántóföld, amit minden egyes évben felszántanak, az a talaj akkor kiszárad, akkor azt állandóan kell öntözni, ha éppen olyan a klíma, hogy nem elégséges a víz nyáron. Tehát az, ahogy itt most kinéz ez az átmeneti táj, ez egyértelműen az emberi tevékenységnek így van. A nyoma. És az emberi tevékenységnek kulcsfontosságú szerepe van a biodiverzitás magasan tartásában. Mi jellemzi a kalotaszegi tájat? Hát a kalotaszegi tájnak szerintem a fő értéke az a mozaikossága és az extenzív jellege. Ez azt jelenti, hogy mindenféle élőhely egy komplex mozaikba rendeződik el a tájban, és nem annyira jellemző a nagy léptékű ipari jellegű mezőgazdaság. Most a kalotaszegnek az északi része az inkább erdős, vagyis több az erdő. A déli része, ami például Hunyad környékét, Kalotaszentkirály környékét jellemzi, na ebben a zónában már sokkal kevesebb az erdős, inkább a legelők dominálnak. Biodiverzitás szempontjából valóban egy gazdag zóna, tehát ugye hozzájárul ehhez az élőhely mozaikossága. Vannak kaszálórétek a faluknak a határában, van egy-két nedves terület, vannak ugye a legelők, vannak cserjések, erdős területek, sokféle élőhelyre jellemző fajok keverednek a tájban, ugyanakkor hozzájárul az is, hogy egy ilyen átmeneti zónát képez ugye az erdélyi mezőség és az erdélyi szigethegység között. Erdélyi mezőségen inkább egy kontinentális klíma jellemző, míg a szigethegységnek egy alpin klímája van, és akkor a fajkészlet is nyilván keveredik. Én mindenképpen a kaszálókat emelném ki, tehát ezeknek a faj denzitása különösen magas, de van pár legelő, amit extenzívebben használnak, főleg Kolozsvár fele, Inaktelke környékén, ahol ugye száraz gyepekkel is találkozunk. Na, ezeknek is elég magas lehet a biodiverzitás, és vannak bennük védett fajok.
1000 méter felett ugye több a csapadék, és ugye hidegebb van. Ezzel szemben az erdélyi mezőség kontinentális klímájára nagyon-nagyon forró nyarak, hideg telek jellemzőek, és ugye kevesebb a csapadék. Tehát az egy olyan terület, ahol ugye természetes módon is, az ember beavatkozása nélkül is kialakulnának gyepfoltok. Na most, hogyha a hegyvidék fele haladunk, ezt már nem tudnánk elmondani, tehát ahol ugye több a csapadék, ha egy zónát, egy régiót felhagyunk, ott az valószínűleg teljesen beerdősödő bükkösök, fenyvesek alakulnának ki. Az erdélyi mezőségen nem ez a helyzet, tehát ott természetesen egy tölgyerdőkből, száraz gyepekből alkotott tájmozaikkal találkoznánk, és valószínűleg így nézett ez ki az őskorban. Ti biológusok, hogy méritek fel egy adott tájban a fajgazdagságot? Az egyszerű válasz erre, hogy megszámoljuk a fajokat. 1, 2, 3. Ez a szimpla válasz. Letérdeltek a fűben, kijelöltök egy például én, mint botanikus, itt kijelölnék egy 2x2 méteres területet, és akkor azt szépen végigkúsznám, és meghatároznám a fajokat, megszámolnám a fajokat, felírok minden fajt egy listára, és odaírom a borítását, hogy hány százalékot borít az adott faj. Ezt nevezik fitoszociológiai felvételnek. És ezáltal minősíteni tudjuk, hogy ennek a 2 négyzetméternek mekkora a biodiverzitása. Tehát felhasználjuk például a borítási értéket is, mert ugye beszélhetünk fajszámról, vagy diverzitásról. A diverzitás az egy olyan index, ami nem csak a fajszámot, hanem a fajoknak az abundanciáját is tömöríti egy matematikai képletbe. Tehát például, ha minél egyenlőbben oszlanak el a fajok, annál magasabb lesz ez az érték. Ezen a 2 négyzetméteren, ha én megszámolom a fajokat, az az alfa diverzitás. De a diverzitásnak több léptéke van. Tehát a biodiverzitásnak 3 nagy térbeli léptékét különítjük el. Van ugye az alfa diverzitás, az ugye a helyi. Akkor van a béta diverzitás, az igazából a heterogenitást méri. Tehát, hogy mennyire változatos a fajösszetétel egy adott területen. És akkor van a gamma diverzitás, az már nagy táji léptéken jellemző. Tehát van egy ilyen hierarchia, egy ilyen térbeli hierarchia. Kalotaszeg konkrétan ez a ránézésre elég divers táj. Hol helyezkedik el a romániai fajgazdagsági skálán, ha van ilyen? Én úgy gondolom, hogy eléggé jó pozícióban van. Tehát, amint említettem, egy nagyon vegyes élőhely mozaikkal találkozunk, kevésbé jellemző ugye a nagyparcellás gazdálkodás, több florisztikai zóna találkozik, az embernek a hatása viszonylag kicsi, kevésbé intenzív a tájnak a használata, de azért vannak itt is túllegeltetett gyepek, sőt, elég sok van, de hozzávetőlegesen erdélyi szinten én azt mondanám, hogy úgy középtávon átlagosan helyezhetjük el. Romániai léptéken viszont nem ezt a területet nevezném a legfajgazdagnak, botanikailag például a legértékesebbnek, tehát vannak például a botanikusaiknak a kedvencei, ugye Dobrudzsa és a Bánát például. Tehát ez 2 olyan zóna, ami nagyon-nagyon fajgazdag, és nagyon sok ritkaság van romániai területére ebben a zónában. De a Kalotaszeg mindenképpen nagyon jól áll. Tehát vannak sokkal-sokkal rosszabb zónái Erdélynek is, például az erdélyi mezőség, az erdélyi mezőséget nagyon tönkretették, nagyon-nagyon sok gyep be lett szántva, nagyon-nagyon sok gyep, ami megmaradt, túl lett legeltetve. Tehát csak ilyen nagyon kis enklávékba, 1-2 meredekebb domboldalon maradtak meg azok a hihetetlen fajgazdag gyepek, amik amúgy történelmi léptéken az erdélyi mezőséget jellemezték. Itt, ahol mi most állunk, ez egy lucernás, és akkor minden évben lekasszálják, de ez igazából egy fajszegényebb élőhely, egy mesterséges élőhely. A sövények vegetációját viszont nem kasszálják le, nem szántják be. Tehát ezek például ökológiai folyósókként működhetnek. A fajok el tudnak jutni a tájnak egyik részéből a másikba, összekapcsolhatnak különféle gyepfoltokat a szántóföldek között. Az a tény, hogy ezekben a sövényekben sokkal kisebb a zavarás, olyan növényeknek és állatfajoknak ad otthont, amelyek nem tudnának túlélni mondjuk egy szántófölden, egy lucernásban, egy gabonaültetvényben.
vagy akár egy legelőben is. Tehát legelők között is lehetnek ilyen felhagyott sövények, és azok a növények, amelyek mondjuk érzékenyek a legelésre, azok meg tudnának maradni. Refugiumként működnek, úgymond, állatok számára is menedéket biztosítva. A hagyományos állattenyésztés is tulajdonképpen fenntartja a biodiverzitást, hogyha nem olyan intenzív, egy helyben zajló legeltetés. Erről tudnál mesélni, hogy ez hogy alakul? Tehát, hogyha például a juhoknak, szarvasmarháknak, vagy a legelő állatállománynak a denzitása nem túl magas, magyarán kevesebb állat van a rendszerben, annak határozóan pozitív hatása lehet a faji sokféleségre. Mert hogy ezek akadályozzák a becserjésedést, és előbb vagy utóbb ugye az élőhelynek a beerdősülését, és gátolják ugye a kompetitív fűfajoknak a dominanciáját. Tehát ezek a kompetitív fűfajok, ezek ki tudnak szorítani például más virágos növényeket. Tehát hosszú távon, hogyha felhagyunk mondjuk egy legelőt, annak rossz hatása van elviekben a gyepnek a biodiverzitására, faji sokféleségére, pontosan azért, mert eldominálnak különféle kompetitív fajok, füvek, cserjék, eldominálják ugye a teret, és kiszorítanak más növényfajokat. Abban az esetben, ha egy gyep túl van legeltetve, nagyon sok faj el fog tűnni arról az élőhelyről. Megmaradhatnak esetleg a peremvidékeken, a cserjék alatt, de hogyha a cserjéket is írtják, vagy nem igazán vannak refugiumok a tájban, akkor ezek a növények hosszú távon eltűnhetnek a tájból. Rövid távon nem igazán tűnnek el, tehát mi azt láttuk, hogy azért a túllegeltetett gyepekben is bizonyos fajok, ritkább fajok, vagy érdekesebb fajok úgy ott vannak, azok, amelyek ott kéne legyenek, de az abundanciájuk, a borításuk nagyon lecsökken, nagyon ritkává válnak, és azok a növények maradnak meg, amelyek jól bírják az intenzív legeltetést. És elszaporodhatnak például különféle emészhetetlen vagy mérgező fajok, bogáncsok, amit az állatok ott hagynak. Nitrogénbe gazdagabb zónákba a csalán, meg földi bodza. Hegyvidéken például az egyik faj, ami nagyon dominál az intenzív legelőkben, az ugye a szőrfű. Tehát szőrfüves gyepekben ugye találunk vagy 5 fajt négyzetméterenként, és úgy nagyjából ennyi, de ez igazából a hosszú távú, évszázadokon tartó intenzív legeltetésnek az eredménye. És aláhúznám azt is, hogy ezek a szőrfűgyepek például ezek másodlagos élőhelyek, tehát a helyükön valószínűleg, hogy erdők voltak valamikor. De nyilván nem tesz jót, hogy állandóan intenzíven legelik ezeket. Kaszálás gondolom ugyanúgy megakadályozza a cserjésedést. Igen, a kaszálás az egy más jellegű beavatkozás, mint a legeltetés, sokkal homogénebb, sokkal egyenletesebb a hatása a vegetáció szempontjából, tehát a teljes vegetációt eltávolítjuk. Az állatok azok ugye szelektívek, bizonyos növényeket jobban kedvelnek, másokat kevésbé. A kaszálásnak homogén a hatása, és ugyanúgy eltávolítja a nagyon kompetitív füveket, de igazából mindent eltávolít. Na most azok a növények, amelyek a kaszálóban élnek, azokat nem zavarja annyira ez a beavatkozás. Tehát számukra ez nem egy nagyon durva beavatkozás, mert egyszerűen újrahajtanak. De a kaszálás nélkül ezeknek az élőhelyeknek nem lenne olyan magas a sokfélesége, hogy nem lehet akárhol kaszálót létrehozni. Tehát az nem egy megoldás, hogy akkor gyere, akkor minden gyepet most kaszáljunk, tehát ahhoz kell legyen a gyepnek egy potenciális produktivitása. Viszonylag tápanyagdús, nedves talajokon hoznak létre kaszálót, általában hegyvidéken. Illetve ha Alföldön, akkor az úgy a nagyobb folyóknak az árterén szoktak lenni. De ezek az ártéri kaszálók már eléggé megfogyatkoztak, mert az Alföldön nagyon-nagyon intenzív volt az ember hatása, mindent szinte beszántottak. Hogy lehetne ezt a nagy léptékű növénytermesztést és állattenyésztést környezetbarátabbá tenni szerinted? Ez egy eléggé problematikus kérdés, mert hogy nem tudom, hogy van-e rá kristálytisztán igen vagy nem válasz. Tehát az a helyzet, hogy ahhoz, hogy ezt a problémát megértsük, történelmi léptébe kell gondolkodjunk. Ugye az emberi populáció jelenleg meghaladta ugye 8 milliárdot globálisan. Na most az ipari forradalomnak volt az a hatása,
ami igazán meredek növekedéshez vezetett az utóbbi mondjuk 1000-2000 évben. És ez nem csak a gépek megjelenéséhez kötődik, hanem a mezőgazdasághoz is, tehát megjelentek különféle gépek, amelyekkel meg tudták ugye hatékonyabban dolgozni a földet, az élelmiszert el lehetett szállítani messzebb, távolabbi régiókba, ahol mondjuk nem tudtak adott dolgokat megtermeszteni vonattal. Ugyanakkor, mivel a kémia is, mint tudomány fejlődött, megjelentek különféle műtrágyák és rovarírtószerek. Ezeknek volt igazán nagy hatása ugye az élelmiszer termesztésre. Tehát magyarán több embert lehetett etetni, és akkor ezáltal ugye növekedett a populáció. A gépesítés ugye azt is maga után vonta, hogy egyre több ember vonult be a városokba, gyárakba dolgozni, stb. Tehát már akkor elkezdődött egyféle elnéptelenedése a vidéki zónának, bár nem olyan léptéken, mint jelenleg. Na most a kis parcellás versus nagy parcellás mezőgazdasággal az a dilema, hogy egyszerűen jobban megéri nagy léptéken valamit megtermeszteni. Olcsóbb, és több ember tudsz etetni. Míg egy kis parcellát művelve, hát nem igazán költséghatékony ez a helyzet. Úgyhogy én erre a kérdésre nem tudok konkrétan válaszolni, de mindenképpen fontos lenne támogatni, szubvencionálni, jobban támogatni a kis parcellás gazdálkodókat. Romániában melyek most a legnagyobb környezetvédelmi problémák? Szerintem a nem biológus közösség, hogyha lehet így fogalmazni, amikor felteszed ezt a kérdést, szerintem elsősorban az erdőkre gondol, hogy az erdőknek a kiírtása. Szerintem ez igazából nem így van. Csak hogy az a helyzet, hogy nyilván, hogyha egy erdő eltűnik a domboldalról, mert éppen eljött a sora, hogy azt kitermeljék, az egy nagyon látványos dolog. És az emberek a természetet az erdővel asszociálják. Sokkal nagyobb probléma viszont, és ezt általában értem erdőkre, gyepekre, mocsarakra, a természetes élőhelyeknek az eltűnése. Tehát gyakorlatilag a leradírozása a föld színéről. Beszántása és beépítése. Ez lenne úgy a legnagyobb probléma. Sajnos ez védett területeken is történik. Tehát nem lenne szabad, de ez a dolog előfordul természetvédelmi területeken is, Natura 2000-es területeken, sokszor rezervátumokban is. Egy másik nagy probléma, ugye számos patakot, kisebb folyót, vagy beraknak a föld alá csövekbe, vagy lebetonozzák a szélét, és ezáltal a környező talajok kiszáradhatnak, és megváltozhat akár a környező tájnak a jellege is. Na most persze ez a folyamat inkább a 18-19. Században lépett nagyot, tehát ekkor volt ugye a legintenzívebb vízhálózat átalakítás mondjuk az alföldi régióban, gondoljunk csak például Temesvár környékére, és a Parciumra, vagy Románia déli részeire, de azért ez manapság is folytatódik, és egy elég nagy probléma. Nemrég bicikliztem itt a Kalota völgyében, és láttam, hogy épül egy gát, illetve nem csak a falvakban van kibetonozva a patakmeder, hanem a gát mögött is. Tehát, hogy effektíve kőmederbe terelik ezt a patakot. Ez nem egy jó dolog. Valóban kevesebb a csapadék, vagy ugyanannyi a csapadék, csak más az eloszlása? Hogy kevesebb a csapadék, mint mondjuk korábban? Igen, mint mondjuk a 70-es években. Én inkább azt mondanám, hogy egyenlőtlenebb a csapadéknak az eloszlása. Tehát vannak hónapok, amikor nem esik az eső, amikor kellene, és akkor az eső az leesik egyszerre egy héten. A jelenlegi éghajlat felmelegedés vagy klímaváltozás hatása Romániában nem homogén. Erdély és úgy a hegyvidék hozzávetőlegesen kevésbé van befolyásolva a felmelegedés által, mint mondjuk a román alföld, vagy Dobrudzsa, vagy mondjuk a Parcium, a Bánát alföldi része. Tehát ezek a síkvidéki zónák, ezek érzik igazán meg az éghajlatváltozásnak a hatását. Itt lesz a legnyilvánvalóbb különféle élőhelyek, illetve a teljes mezőgazdasági táj kiszáradása. Vannak becslések erre, hogy évente akár 10%-a is leéghet a gyepeknek Erdélyben. Na most miért csinálják ezt? Ez még egy kicsit úgy spekuláció, de valószínűleg, hogy köze van a mezőgazdasági támogatásokhoz. Ugye a gazdák azok, hogyha rendelkeznek egy legelővel, azt ők kéne takarítsák.
és ezt a takarítást ezt nem mindig végzik el, nem mindig szabadítják meg a gyepeket a cserjéktől, nem távolítják el a fölösleges biomasszát, és akkor égetés által próbálnak megszabadulni a fölösleges biomasszától, reménykedve abba, hogy megkapják ezeket a támogatásokat. Na most az a helyzet, hogy ez a folyamat teljesen elszabadult a hatósági kontroll alól. Hiába a büntetések, hiába a fenyegetések, hiába a hírek, ez a dolog, ez állandóan történik. Terepen ezt nagyon nehezen lehetne ellenőrizni, és mert gyakorlatilag el kéne kapjad konkrétan azt az embert, aki ezt végzi. A tűz az ugye terjed, lehet, hogy neked leég a területed, de lehet a tűz az nem onnan származik, hanem máshol gyújtottak fel valamit, és átterjed. De elsősorban a gyepeket égetik. Ezek a tüzek átterjedhetnek a tarlókra, tehát az 1-2 éve felhagyott szántóföldekre, de elsősorban a gyepeket égetik, mint alternatív menedzsment használják a tüzet erre. És ennek számos negatív hatása is lehet a gyepekre, amiket még nem ismerünk pontosan. Nem igazán van még nagyon-nagyon sok terepi kutatás azzal kapcsolatosan, hogy konkrétan hogyan hat ez az égetés a gyepeknek a fajgazdagságára, mert ha te kéne tudjad, hogy akkor egy adott gyep volt, ahol te elvégzel egy vizsgálatot, hányszor volt leégetve, és akkor neked kell egy kontrollod, hogy akkor egy olyan gyep, ami hasonló helyszínen van, hasonlóak a környezeti adottságok, és az nem volt leégetve. De amit tudunk, hogy az állatvilág egyértelmű vesztese ezeknek az égetéseknek. Tehát lehet, hogy a növény az újrahajt, és az égetés az inkább hosszú távon szegényítheti el a fajkészletét. Például jobban elterjedhetnek olyanok, amelyek minden évben ugye a magbankból ugye újrahajtanak, feltéve, hogy a magbankot ugye az égetés nem károsítja. Ezt se tudjuk igazán pontosan, hogy meddig hatol le ezeknek a gyeptüzeknek a hatása. Mert hogy ezek igazából viszonylag kis intenzitású tüzek. Tehát főleg, hogyha évente megismétlődnek, meg ugye nincsen nagyon sok fás vegetáció, vagy nagyon nagy hőt tudna termelni, ezek elég hamar végig söpörnek, és általában inkább a talajnak a felső rétegét érintik. De befolyásolhatják például a magbanknak a felső rétegét, illetve a talajmikrobiota közösségeket. Elég nehéz megmondani, mert ezekkel a problémákkal inkább a világ azon részein foglalkoztak, ahol tűzadaptált ökoszisztémákkal találkozunk. Olyan ökoszisztémákkal, ahol a tűznek természetes szerepe van. Például Ausztrália, vagy észak-amerikai chaparral, vagy dél-amerikai fimbosz vegetáció. Ezek olyan zónák, ahol a tűz természetesen is előfordul, és a növények adaptálódtak ehhez a tűzhez. A tűz nélkül nem is tudnának túlélni. Például a szekója fenyőnek is csak akkor nyílik ki a toboza, hogyha megkapja az illető hőhatást lentről, és akkor kiereszti a magvait például. Tehát ilyen jellegű adaptációk vannak. De nyilván Románia gyepi ökoszisztémái nem tűzadaptált ökoszisztémák, úgyhogy igazából nem tudjuk pontosan, hogy akkor milyen hatásuk lehet hosszú távon a növényzet összetételére. Nagyon sok minden papíron létezik, és elméletben nagyon jól működik, és akkor, mikor a gyakorlati helyzetet megnézzük ugye terepen, akkor hát nem az van, amire számítanánk. Tehát van ugye Romániában a Natura 2000-es hálózat, tehát ez egy védett terület hálózat, ami magába foglal még rezervátumokat, nemzeti parkokat, stb., de ez egy védett terület hálózat, és minden védett területnek kell legyen egy kezelési terve. És ezeket a kezelési terveket biológusok írják meg. És a helyzet az, hogy ezeket a kezelési terveket vagy figyelmen kívül hagyják, tehát egyszerűen ignorálják őket, sok esetben, persze vannak kivételek, de nagyon sok esetben ezeket nem veszik figyelembe, vagy blokkolják a menedzsment terveknek az elfogadását. Valamilyen jogi kiskapukon keresztül több konkrét példát tudok, hogy megvan már írva a kezelési terv már évek óta, de egyszerűen nem lehet elfogadtatni. És akkor ezt kihasználják ugye a helyi gazdák, nagytermelők, hatóságok, és olyan beavatkozásokat hajthatnak végbe a védett területeken, ahol hát a jogi helyzet úgy egy ilyen szürke zónában mozog, hogy hát elviekben nem szabad, de hát a gyakorlatban nem tudod megmutatni, hogy itt akkor ez a védett élőhely van, meg az a ritka faj, mert hogy nincsen elfogadva a menedzsment terve. Tehát ilyen jellegű problémák. A másik probléma pedig, ez egy kisebb probléma, nagyon heterogén entitások végezték a különféle védett területek menedzsment tervét, és tehát teljesen más cégek írták aztán újra azt a menedzsment tervet, tehát nincs egy összhang a kezelési terveknek a megírásában.
Nagyon-nagyon attól függ, hogy éppen melyik expertet vették fel valamelyik védett terület adott élőhelyéről, hogy akkor ő azt mérje fel, és akkor, hogy ő ennek a terepen begyűjtött adatok alapján ő írja meg, hogy hogyan kéne kezelni mondjuk egy adott élőhelyet, vagy egy adott fajt, hogy az megmaradjon. Gyakorlatilag káosz van. Menedzsment tervek szintjén is. Ugyanakkor én úgy látom, bár ez egy kicsit szubjektív, hogy nincsen tudományosan megalapozott vízió arról, hogy különféle élőhelyeket egészen pontosan hogyan kéne kezelni. Tehát ismét bejön az illető expertnek, mert experteknek nevezzük azokat a biológusokat, akik ilyen projektekben dolgoznak, tehát biodiverzitási projektekben, benne van az illető expertnek a szubjektivitása, a hajlandósága arról, hogy akkor ő most ezt a munkát jobban kidolgozza. Lehet, hogy neki 5 vagy 10 projektje van abban az évben, nem tud mindegyik annyit fókuszálni. És akkor más problémák is vannak. Egy másik probléma, ami ismét a menedzsment terveknek a rovására megy, az, hogy ezek rendkívül el vannak fuserálva. Tehát ki van írva egy projekt egy évre, ezeket licitekkel nyerik meg különféle cégek, és akkor az történik, hogy akkor a projektnek az elején elkezdenek a pereskedések. Azzal kapcsolatosan, hogy akkor ki kellett volna megnyerje, vagy nem kellett volna megnyerje a licitet, és akkor ez a pereskedés ez sokszor levisz a projektnek az időtartamából. Nem hajlandóak utána meghosszabbítani. És akkor úgy van, hogy akkor van általában egy fél, vagy jobb, szerencsésebb esetben egy vegetációs szezon felmérni egy védett területet, mondjuk átlagosan, és akkor gyorsan év végéig, késő őszre már meg kell legyen írva a szöveg. És van még egy probléma. Ezeknek a menedzsment terveknek a jogilag megkövetelt struktúrája. Tehát ezek gyakorlatilag ilyen 1000 oldalas, véget nem érő táblázatok, mindenféle teljesen fölösleges, redundens rubrikákkal. Nincsen hely teremtve a tudományosságra. Tehát gyakorlatilag egy inventár, amit valószínűleg senki el nem fog olvasni, vagy nagyon kevesen fognak elolvasni, és teljesen követhetetlen. Tehát én személy szerint a legfontosabb információkat egy menedzsmenttervben mindig az alte specifikációhoz írtam be. Van egy ilyen cella. Alte információ, valami ilyesmi. Tehát, hogy nincsen egy tudományos framework kigondolva ezekre a kezelési tervekre. És ez nyilván ahhoz kapcsolódik, hogy Romániában nincsen egy centralizált és standardizált perspektíva azzal kapcsolatosan, hogy akkor akkor mi egy menedzsmenttervnek a lényege, hogyan kell mi kezeljünk egy adott területet akkor. Ezt a gyepet akkor hektáronként ennyi juhal kellene legeltetni. Na most ahhoz, hogy ez megtörténjen, a tudományos kutatás is egy kicsit jobban kéne finanszírozva legyen. Románia az Európai Unióban az utolsó helyen áll, ami a tudományos kutatás finanszírozását illeti, ami szerintem egy szégyen. Ahhoz képest, hogy nekünk azért tudunk még egy-két dologgal büszkélkedni, nem? Tehát azért vannak még itten viszonylag jó megmaradt tájak. De ahhoz, hogy a környezetvédelmet komolyan vehessük, a kutatást is kell támogatni. Ugye nagyon sok élőhelyet majd Romániának kötelezően kell majd restaurálnia. Vannak különféle EU-s irányelvek, amiket mi kell kövessünk, aláírjuk őket, stb. Tehát sor fog majd kerülni arra is, ahhoz kellenek terepi vizsgálatok, kellenek kísérletek, de ugyanezt el lehet mondani a menedzsmenttervről is, tehát hogy jó lenne, hogyha több szakember tudna ilyen jellegű dolgokkal foglalkozni, és ezekből a tudományos kutatásokból majd az információt átvehetjük és beültethetjük a menedzsmenttervbe. Ez egyelőre, ez a rendszer ez nem nagyon működik. Jelentett valamennyire előrelépést, hogy ezeket a Natura 2000-es területeket átvette az állam egy egységes ügynökség? Na, ez volt az egyik legrosszabb dolog, ami történhetett. Minden ilyen védett területnek volt ugye egy gondokja, ami nagyon gyakran valamilyen civil szervezet volt. És aztán az állam ezt központosította, és létrejött egy ilyen fantom entitás, amiről úgy nem nagyon lehet sok mindent tudni, hogy mit csinál, de úgy nem nagyon csinálnak sok mindent. Ez a helyzet. A romániai környezetvédelmi minisztériumban, meg ennek perifériáján, a környezetvédelemmel olyan emberek foglalkoznak ezekkel a dolgokkal, akik egyszerűen nem értenek hozzá. És ez látszik is ugye a menedzsment terveknek a strukturális kigondolásáról is. Kutatói társadalom, vagy kutatói közvélemény hangját mennyire hallgatja meg a politikai döntéshozás? Hát nem különösen. Tehát én személyesen tapasztaltam, részt vettem olyan gyűléseken, ahol jelen voltak nehezebb fickók a mezőgazdasági minisztériumból, stb. És nekem egyértelművé vált, hogy
A környezetvédők és ökológusok a rendszernek az ellenségei. Tehát a legnagyobb ellenállás általában a helyi közösségek irányából érkezik. A politikusok, a polgármesterek azt szeretnék, hogy őket újra megválasszák. Na most, hogyha mi egy védett területet hozunk létre a falunak a határában, hát még ha... Tehát az valakinek a tulajdona. Nem, igen, az valakinek a tulajdona. Tehát ez nem jár feltétlenül terület elkobzással, de ő már nem csinálhat azt a területével, amit akar, vagy ha ő el akarja adni, mert mit tudom én, a gyerekek kim vannak külföldön, nincs már amit kezdeni vele, nincs aki fenntartsa, akkor ő mit csinál? Nem fogja tudni olyan jó pénzért eladni. Na most hozzá szeretném tenni, hogy nem feltétlenül kell annyira a helyi közösségekre azért haragudni, mert hogy a legutóbbi 100 évben Románia számos rendszerváltáson esett keresztül, és ezek általában a kormány részéről valamilyen elkobzással jártak. Tehát teljesen érthetőnek, teljesen logikusnak látom azt, hogy az emberek szkeptikusak a hatóságokkal szemben. Sajnos viszont ez a környezetvédelmen nem sokat segít. Akár megértjük, akár nem értjük meg ezt a szférát. Az egyik megoldás erre a problémára a tájékoztatás lenne. Tehát, hogy meg kéne értetni az emberekkel, hogy ők nem járnak feltétlenül rosszul, hogyha a falu határában egy védett területet hoznak létre, hogy hasznot tudnak húzni különféle szubvenciókból is például, hogyha ők azt megfelelően kezelik azt a területet, vagy átadják valakinek, aki tudja ezt a területet kezelni, ha ők maguk már nem képesek erre, nem mondjuk öregek, stb. Tehát, hogy egy kicsit az embereket felvilágosítani erről, hogy a környezetvédelem nem annyira az ellenségünk, mint ahogy azt ők gondolják. Környezetvédelem nem lehetséges a helyek bevonása nélkül. Nem lehetséges. Itt nem elég a tájékoztatás, hanem érdekelté kell tenni őket, akár anyagi szinten is. Abszolút kontraproduktívnak tartom, hogy ha ezt úgy gondoljuk, hogy ez csak a környezetvédők feladata, akik városról kiesnek. Csak hogy itt vannak más problémák is, tehát a faluk, a falvak és a vidék tovább néptelenedik el. Ugye? Tehát a fiatalok azok egyre inkább beköltöznek a városba, vagy éppen kimennek külföldre. És akkor nem nagyon marad már senki. Tehát marad egy régi generáció a saját perspektívájával, ez a generáció ez ugye egyre fogy, ugyanakkor a fiatalabb generációknál már inkább tudatosul az, hogy ugye a környezetet jó, hogy védjük. Tehát, hogy lehet, hogy ez majd el fog tolódni pozitív irányba, viszont ott lesz a másik probléma, hogy az viszont nem nagyon látom, hogy eltolódna, hogy a falvak tovább néptelenednek. Tehát ki fogja majd megdolgozni a földeket, ki fogja majd elvégezni a kaszálási munkát, ki fog majd legeltetni, hogyha egyszer senki nem fog akarni ezzel foglalkozni. Szerinted kik lesznek a jövő gazdái? Én inkább úgy tenném fel a kérdést, hogy lesznek-e a jövőnek gazdái. Fú, ez viszont már egy filozófiai kérdés. Igen, mert hogy a trendek azok azt mutatják, hogy egyre néptelenednek el a falvak, nem hajlandóak az emberek Romániával legalábbis mezőgazdasággal foglalkozni. Persze kimennek külföldre, valószínűleg ottan a nagy parcellás mezőgazdaságban fogják szedni majd az epret meg a pórénhagymát, ahol ugye jobban meg vannak fizetve. De tényleg egy komoly problémává vált manapság az is, hogy akár egy traktorsofőrt találjál, vagy mit tudom én, egy pásztort, aki kiviszi a juhokat a domboldalra. Mi ad okot szerinted optimizmusra? Szerintem a fiatalabb generációk pozitívabb hozzáállása a környezethez. Ugye vannak már olyan trendek, hogy számos fiatal, aki már keres egy annyit, hogy megengedjen magának, hogy vegyen egy kertet, az kiköltözik vidékre, és hogyha mondjuk home office-ból dolgozik, akkor lehet foglalkozik még minimálisan úgy mellette egy kis termesztéssel. Van mondjuk egy veteményes kertje, van mondjuk egy kaszáló, amit fenntart, de egyelőre még nem vagyunk ottan szerintem. Tehát egyelőre ez a városból való kivándorlás gyakorlatilag azt eredményezte, hogy a nagyvárosok körül ugye a lakosságnak a tehetősebb része az ugye vett magának telkeket, ezek többnyire szántóföldek voltak, azon felhúzott magának egy házat, és akkor olyan minden héten lenyírja a pázsitját 2 centiméteresre, és úgy kész, mert hogy gyakorlatilag ennyivel van idejük foglalkozni, tehát nincsen idejük ott felásni egy veteményes kertet, hogy még megtermesszenek maguknak valamit. Nem nagyon van erre idő, mert ők kell dolgozzanak. Valószínűleg bejárnak a nagyvárosba dolgozni, vagy ha home office-ból dolgoznak, akkor is van egy csomó dolguk. Tehát egyelőre én nem látok nagyon pozitív perspektívákat, de mint remény, ez lenne, hogy majd valamilyen okból kifolyólag, tehát hogy azok, akik kiköltöznek vidékre, azok fognak is valamit majd csinálni, hogyha kellően motiváltak lesznek erre. És egy csomó embernél
embereknél ez a probléma, hogy nincsen meg a hátterük ehhez, hogy ezt csinálják. Tehát ez nagyon-nagyon nagy elszántságot követel, mert a mezőgazdasági munka az egy nehéz munka, az egy fizikai munka, egy logisztikai munka, és ugye valamennyire meg kell érje, hogy ezzel foglalkozzál. Közösségek újjáépítésében reménykedem valamennyire. Tehát, hogy ki költözik annyi stressz és szennyezés menekült a városokból, aki elég elkötelezett ahhoz, hogy valahogy kovászként újraélessze a gazdálkodói közösségeket is, úgyhogy megmutatja, hogy milyen eszközöket lehet még bevonni. Hogy vigyázzunk azzal a természetre, hogy nem használjuk ki végletesen